A kamerát, jó csinálják. Elküldtem neki mindent, ott van nekik benne a szerveren, csak kéne dolgozni. Ma is egyébként le lehetne menni este 6-ra. Bevizsgálás címtörténet. Sorvadó. Jaj, tényleg nem a haba. Jó, csak megosztom az ajtó mögöttem, mondom, az itt kedves jövök. Végén még közben vagy így. Jó, van csak. Kiszoljék az ajtót. Erre nem is érvényes az idő. Az is biztosítás. Arra mondjuk, valamivel jobb van. VKB hangulatot meg kellett hagyni. Volt egy hajt, ezért rámagadszal meg a rámarit is. Jó, hogy számos. Kettőt van, most egy hiányzik. Megmutatnék egy rangú szolgáltatótól is. Elkezdték pótjegyek nyújtani. Igen. azért azt is megfelelő, az a magyar miért. Volt egy olyan konkrétan magyar feliratos volt. És rajta vigyáztak vele nyílik meg ezt. Ezért 256-osan, 58-asan. Zöldség, nem, a évében a 250-es. Az a izé az is itt. És Igen, régebben nem tudom, hogy 456. Pályaszámba lesz. Jó, de izé az a 258-as, ami ilyen zöld színű és teljesen olykosok. Igen, 8-as. Igen, az 8-as. Szarkira. Ja, ott még a izé, be volt írva. IFC-be be volt írva, hogy a Alfa elintézte egy német baszikat. Ja, az tényleg keresztül. Az a banda is olyan, hogy ilyenben benne van a kedve. Átiborult. Ja, nem. Talán is benne. Ezt tudod, hol dolgozik. Hát a menetvíz. Az ő ötlete volt egyébként a Dunától. Igen. Mi legyen? Műzé? Jógrátos? Mondjuk mind a kettő így, vagy alakuló diktárról.